Véletlenül betévettem ebbe. Hé! Ó, halló! Maga mit keres itt? Szóval betévettem ebbe a... Mondja meg, mit keres itt? Hát jöttem és eltévedtem, nem tudom én Jöjjön sem, ide, hogy mit nem hallok kerestem semmit. itt. Állj meg! Meglátom. Mit keres itt? Eltévedtem, de nem, Igazat én mondjon, sem vagy fejbe tudom. lövöm. Igazat mondok, én sem tudom, hogy mi van. Szerintem nem mond igazat. Én vagyok itt a katona, a király katonája. Azt értem én. Hajóval Ám- jöttél? Nem tudom, hogy mivel jöttem. Szóval egy tolvaj. Tolvaj. Bírom. Tolvaj vagy? Nem. Hm. Beszélhetnék a Hoppá. királyjával. Gyere velem. Megyek. Hús! Futok. De szép hagyta. Zárd be magad után az ajtót. Ó, Hoppá. Neki szaladok miattad a falnak. Állj meg itt a lépcső előtt. megálljuk. Te ki vagy oda lent? Azt még nem tudom. Jár fel Skorpion hozzám. vagyok. Nem csak. Viszont te te magmomen vagy. Ne. Én király vagyok. De amúgy igen, régen az voltam. Hogy jöttél király? Na gyere, közelebb. Állj meg a lépcsőben. Ott pont jó. Hát úgy lettem király, hogy ide jöttem, megöltem a királyt, és én lettem király. Na szóval, itt keresel, te itt ki vagy? Skorpion vagyok. Tudod a barátod? Nem. Nem hinném, hogy a barátom. Te nem lehetsz a barátom. Nem is ismered. Ne csináld ezt. Mit? Ezt az egészet. Gyere vissza Nem se tudom, ki a vagy. városunkba. Szerinted itt fog hagyni egy egész királyságot, ti megvédted? Te bolond vagy, hogyha azt hiszed, hogy tényleg itt hagyod. Csak Ne nem üssön tudod. meg. Mi van? Ne üssön Ja, meg. bocs. Állj már meg, hova szaladsz? Én vagyok a király, és azt mondom, hogy megállsz. Megállsz, ugye? Megállsz. Na. Én nem hagyom itt ezt a királyságot. A saját kezemmel raktam össze az egész királyságomat. Nekem nem te vagyok királyom. Nekem nem te parancsolva. Én ezt nem mondtam. Te se parancsolsz nekem. Miért kéne nekem visszamennem? Mondj egy nyomósokat és visszamegyek. Mert a testvérem vagy. Ja. Azt sem tudom, ki vagy, hagyjam a békén. De akkor ezt Skorpion. De most ne zavarj, kérlek. Beszélgess a katonámmal. Szia. Nekem fontos dolgom van. Anna egy kis ennit? Amúgy? Majd adok, katona. Nos, mi volt? Meséljél. Sok minden volt. Gyere, megmutatom a házadat. Kiemeljem az a izé. Szíves, mert kicsit este vagyok. És ilyenkor támadnak ugye a Kiemeljem zombik. az a izé. Gyere, gyorsan, vigyázz, Ja. vigyázz! Jó, zombi! Ebbe akatok. Várjál. De nem tetszik. Jó? Indulj fel gyorsan. Jó, Hát nem ez a legszebb házunk. Mindegy. ez jó nekem. Gyere fel. Akkor kell beszélni. Jó, tudom, van az egy szóval. Jó, ez a lépcső, aha. Itt van ágy. Itt ezekben van kaja, felszerelés, minden csak Egy kell. zombi meg. Várj, ma eszek. Itt van a chest. Addig én jelentkezem. Tudja mi a legjobb az egészben? Nem. Én vagyok a királynak hozni. Kertes. Hát a sátom. És nem nagyon értem, hogy miért pont ő kapta a királyságot. Ezért meg kell ölnöm. Már is jövök. Hé! Ugyan! Mi van? Megmondanám, hogy magát miért hívják, ma mennek? Nem tudom igazából. Ezt a nevet kaptam.
Hú, álmosodok. Hogy álmos vagyok. Sziasztok.